Fordított világ. Mesés verspercek. Fordított világ című verses kötetéből fogok nektek két verset elolvasni. Az első, mától mosolyogni fogok. Ma reggel ismét fontos döntést hoztam. Gurgulázva éppen a fogaimat mostam. A tükörbe néztem, és vágtam egy cimaszt. Olyan kis csibészest, éppen hogy pimaszt. Kivillant a napfény egy bárány felhő felett, búcsúztatva lágyon a hosszúra nyújt teret. Felvidultam rögtön, jobb is lett a kedvem. Zappelyhemből tüstént két adagot szedtem. Éreztem, az én napom jön, más lesz, mint a többi. Megtanulok egyedül majd végre cipőfűzőt kötni. Soha többet nem leszek én rossz kedvű és konok. Mindenkire egész nap ma mosolyogni fogok. Sámli. Hű, figyeljetek! Sámlin állok. Végre levegyenek, éppen arra várok. Szédítő magasság, de felmászni nem volt nehéz. Mégis, ha most lenézek, hát, megáll az ész. Úgy kezdődött minden, hogy önállósultam. A konyhába reggel titokban bevonultam. Sosem értettem, miért kell oly fent tartani a lekvárt, én meg itt lent. Gondolkodtam, mit csináljak, de nem sokáig tettem. Krezenc alul, kedvenc Sámli, nyomban elővettem. Tétováznom sosem kellett, mert gyors vagyok és bátor. Egyszer talán megváltozom. Lehet, hogy épp mától. Csoki, keksz és baracklekvár, bármennyire csábít, lekerüljek egyszer innét, most már csak ez számít. Bejött Nagyi, elsápadva, s rám nézett, megremegve. Nem értem, hogy miért ijedt meg, hisz én vagyok megijedve.